Kevés veszélyesebb van az élelmiszerek összetevői között, mint a transzsírsav. Az egészségre rendkívül káros zsírfajta, nem csak a szív- és érrendszeri megbetegedésekért és a halálozásért felelős, de okozhat egyenesen daganatot és például meddőséget is. Ennek ellenére még mindig nagyon kevesen figyelnek oda, hogy vajon a megvásárolt élelmiszer mennyi transzsírt tartalmaz. Deli Kriszta. Az első átfogó vizsgálatok már a 90-es évek elején jelezték. A nagyon sok élelmiszeripari termékben megtalálható transzsírok károsíthatják a vásárlók egészségét. Az azóta eltelt évtizedek csak igazolták a korábbi észrevételeket, sőt, egyre inkább veszélyesnek tartják ezeket az összetevőket. De miről is van szó pontosan? Milyen élelmiszerekben találhatók ezek a mesterséges anyagok, a rossz zsírsavak? Simonyi Gábor, a Szent Imre Kórház anyagcsere központjának osztályvezető főorvosa. Vannak jó zsírok, meg rossz zsírok. A transzsírokat pedig a rossz zsírfajták közé sorolhatjuk. Ezek olyan zsírok, amelyek gyakorlatilag az emberi szervezet számára nem szükségesek. Nagyon sok gyártó készít hasonló termékeket, akár cukrászati termékekről van szó, akár kekszekről, vagy különböző édességekről. Gyártóktól függ, hogy milyen típusú zsíradékkal készítik ezeket. A transzsírsavak nem képződnek maguktól az emberi szervezetben, és nem is szükséges, hogy bekerüljenek oda. Leginkább pedig az lenne a jó, ha a szervezet egyáltalán nem találkozna ezekkel a zsírfajtákkal. A transzsírsavak számos megbetegedésért felelősek, mondja Simonyi Gábor. Tulajdonképpen a transzsírok azért rosszak, mert megváltoztatják a szervezetben a zsírok arányát. Tehát emelik a káros LDL-koleszterin szintet, illetve csökkentik a jó HDL-koleszterin szintet. Hosszú évek, évtizedeken keresztül fejtik ki a káros hatásokat, ezt nevezzük érelmeszesedésnek. A beteg kaphat szívinfarktust, sztrókot vagy agyvérzést köznapi néven, illetve alsó végtagi érszűkületet. És Magyarországon ez azért különösen nagy probléma, mivel az összhalálozás kb. 50%-át alkotják a szívérrendszeri betegségek férfiakban, illetve nőkben. A Magyarországon a transzsírsav tartalom gyakorlatilag 2 g alá lenne csökkenthető a napi szinten, akkor évente 1000 szívérrendszeri halálozással lehetne kevesebb, és ez egy óriási szám. Az osztályvezető főorvos úgy látja, fontos a megelőzés, a zsírbevitel csökkentése, a kiegyensúlyozott, változatos táplálkozás. Minden a mértéktől függ, és hát tulajdonképpen a kiegyensúlyozott és változatos táplálkozás a legfontosabb a hosszú távú egészség fenntartásában, és hát természetesen nagyon fontos a zsíradékok mennyiségének a bevitele csökkentése. A WHO ajánlása szerint az összenergiatartalom 15-30%-át tartja szükségesnek. Ehhez képest Magyarországon a zsíradékokból történő energiabevitel akár a 40%-ot is megközelítheti, és ennek bizony nagy aránya lehet a transzsír tartalom is. Sajnálatos módon a mai gyermekek igen keveset mozognak, és ez a fokozott energiabevitellel összhangban ugye elhízáshoz vezethet. És hogyha ezzel összhangban megnézzük, hogy esetleg a transzsír bevitel is fokozódhat, akkor már igen korai életkorban előfordulhat a kóros vérzsír eltérések, tehát ez diszlipidémiának hívjuk, amely pedig azt eredményezheti, hogy ezek a gyermekek fiatalabb életkorokban kaphatnak különböző szívérrendszeri betegségeket. Dániában, Svájcban, Ausztriában, Izlandon és Svédországban tilos 2%-nál magasabb transzsírtartalmú élelmiszert forgalmazni. Kanadában, az Egyesült Államokban, Argentínában és Brazíliában pedig kötelező feltüntetni az élelmiszer címkéken a transzsírtartalmat. Itthon a napokban indítottak népegészségügyi kampányt a transzsírok túlzott mértékű fogyasztása ellen. Az Országos Élelmezés és Táplálkozástudományi Intézet folyamatosan közzéteszi az élelmiszerekben található transzsír százalékokat. Az egészségügyi kormányzat pedig már elkészítette a magas transzsír tartalmú élelmiszerek forgalmazását is tiltó jogszabálytervezetet. Az országgyűlés várhatóan év végén fogadhatja el a végleges törvényt. Minden adott ahhoz több forrásból hozzáférhető egy-egy élelmiszer transzsír tartalma, és fontos is erre figyelni, hiszen szív- és érrendszeri megbetegedéseket, daganatot és meddősséget is okozhat az élelmiszereknek ez az összetevője. Erről hallottak az elmúlt percekben.